Sziasztok! Ma élőforrás tejfölt fogunk készíteni fehérbabból és kesúból. Először megfőzzük a babot, kiadagoljuk, és utána ezekből az adagokból fogunk majd később tejfölt készíteni. 500 g fehér gyöngybabot beáztatunk legalább 12 órára. Utána ezt a babot leöblítjük alaposan, betesszük a fazékba, és öntünk rá új tiszta vizet. Annyi vizet tegyünk rá, ami ellepi, utána tegyük föl a tűzre, és szépen felforraljuk. Kicsit habozni fog, de az nem baj, 1 órán keresztül főzzük, akkor vajpuhára meg fog fölni, közben figyeljünk azért rá, hogy ki ne jöjjön a hab, mert eléggé tud habozni. Miután készen van a fehér babunk, le fogjuk szűrni, és kiadagoljuk, hogy a hűtőbe el tudjuk majd tenni, hiszen ebből a fél kiló babból több mint 1 kiló lesz így megfőzés után. Én általában 20 dekás és 10 dekás adagokba szoktam kimérni, attól függően, hogy mikor mennyi tejfölt vagy joghurtot készítek. Ebben az esetben a sárga tálba a 10 deka és a fehérbe kerültek a 20 dekás babok. Ezeket utána lefagyasztom a fagyasztóba, és amikor kell, akkor csak előveszem, amikor készíteni szeretném a tejfölt vagy a joghurtot. Látszik is, hogy ugye több mint 1 kiló 20 deka lett belőle. El is kezdjük, kiveszünk egy adag babot, az ugye 20 deka natur kesút teszünk hozzá, 2 kis kanál kristálycukrot, és felöntjük egy fél liter vízzel. Ezt most ugye meg fogjuk majd blendelni, és a másik edényünkben mi majd gyakorlatilag fogjuk csinálni a kultúrázást, abba beleteszek most 2 kanál starter kultúrát, ugye ebbe vannak a tejföl fermentáló kultúráink, ezt elkeverem a vízzel, ez 250 ml víz, és benne is hagyom a kanalat, mert ugye nem szabad, hogy befertőződjön, minden edényünknek tisztának kell lennie. Közben elindítjuk a blendert, ugye nekem Vitamix blenderem van, ez nagyon-nagyon szépen ki fogja dolgozni, 1,5 perc alatt teljesen krémes tejszínállagú lett a bab és a kesú, és ezt hozzáadom ehhez a megkultúrázott vízhez. Tulajdonképpen a munkával meg is vagyunk, ugye figyeljünk arra, hogy ne érjen bele az ujjunk, és egyáltalán ugye teljesen tiszta legyen, ugye ne fertőződjön be, és miután elkevertük, picit habos, de az nem baj, és betesszük majd a gépbe. Amire figyelnünk kell, ugye az én gépemen be lehet állítani a hőfokot és az időtartamot is, hogy legalább egy ilyen 33 fok körüli értéket érjünk el, természetesen nyáron a pulton is kint hagyható. Ha van egy ilyen géped, akkor 33 fokra állítjuk be, és 18 órára, ami azt jelenti, hogy ugye akár egy egész éjszakára és egy kis időre is ott szoktam hagyni. A gép magától le fog kapcsolódni, amikor készen van. Betesszük, lezárjuk, és innentől nem csinálunk vele semmit, nem szabad mozgatni, szépen hagyni kell a kis kultúrát, hogy dolgozzon. 18 óra leteltével kivesszük az edényből, most csak azért nyitom ki a tetejét, hogy megmutassam nektek, egyébként nem szoktam. És ezt a kész tejfölt, ami még tulajdonképpen nincsen készen, betesszük a hűtőszekrénybe, és még egy napig ott hagyjuk érlelni. Egy nap érlelés után egy szép, sűrű, állagú főző tejfölt kapunk. Hogyha azt szeretnénk, hogy ettől is sűrűbb legyen, akkor kevesebb vízzel dolgozunk, értelemszerűen. Én általában főzésre szoktam használni, most látszódik, hogy a curryhez egy gombás, csicseri borsós és babos curryt készítettem, ehhez használtam ezt a házi tejfölünket, de nagyon jól illik például az olasz paradicsomos tésztához is, ebben az esetben ugye itt is a megsült paradicsom és a spenót, amikor már ugye készen van félig az edénybe, akkor adom hozzá a tejfölt, és nagyon finom pikáns ízt ad neki. Rengetegféle módon tudjuk felhasználni, nagyon sokat használom a tejfölt, akár hagyományos salátákhoz, francia salátához is, és ennek óriási előnye, hiszen ebben nem citromlé van, hanem tényleg a természetes kultúrával készült. Köszönöm, hogy itt voltatok velem!